Járvány idején, ugye, mint hogy ebbe az évbe, azt, hogy mindenki meglegyen a maszk, ne tolongjanak, meglegyen a kellő távolság. Mindenki kap csomagot, mert Ancika az eléggé betartja ezt, hogy azért mindenkinek jusson, a rászorulóknak. És a legfőbb feladat az, hogy betartják most ezt az utasítást, előírást. Itt éppen a segítők háza adományosztásán segítkeznek a rend fenntartásában a paksi polgárőrök. A koronavírus járvány miatt az idei városi nagy rendezvények közül szinte mindegyik elmaradt, de a civil szervezet tagsága így is sokat tett Paks közbiztonságának megőrzéséért 2020-ban. Mi azért tettük a dolgunkat, a rendőrséggel közös szolgálatunk a 129, ami ez a zebra egy hónap. Pont keresztül szeptembertől októberig egy zebra szolgálatot láttunk el, akkor a temetőszolgálat, piacszolgálat, az nem állandó, mert a rendőrök is mennek. A sportrendezvényen, amikor besegítünk a rendőrségnek, tehát ez egy közös, hogy utca lezárásokat kell a Toldi vagy a Hunyadi utca, hogyha olyan például, ha a Fradi vagy ilyen nagyobb meccsek jönnek, akkor besegítünk, úgyhogy vannak közös szolgálataink, elkezdődött megint az egy polgárőr, egy rendőr, vagy két rendőr, de sajnos ez a helyzet miatt ezt nem lehetett tovább folytatni. Bodóni Raus Mária Magdóna elmondta, jó kapcsolatot ápolnak a rendőrséggel, a mezőrökkel és a katasztrófavédelemmel, rendszeresen közös jelzőfigyelő szolgálatokon, éjszakai járőrőzéseken vesznek részt. A paksi önkormányzat mintegy 1,5 millió forinttal támogatja a polgárőröket. Mi az önkormányzattól kapjuk a támogatást, az önkormányzati az autó is, tehát mi vagyunk az üzemeltetői, a használói, telefonunk az megvan, tehát én mindent elszámolhatok, tehát előre, ha valamit olyan szeretnék, jelzem, hogy én ezt szeretném megvalósítani, és kapok rá engedélyt. A paksi szervezet, amely májusban ünnepli alapításának 25. évfordulóját, továbbra is várja soraiba mindazokat, akik polgárőrként szeretnének tenni a városért. Irodájuk a Piac téren van, a 0630 621 4660-as ügyeleti telefonszámuk pedig éjjel-nappal hívható.